Sziasztok! Lássuk már, milyen tanács, milyen üzenet érkezik számunkra. Nézzük a lapokat, hogy mi az, ami mára érkezik. Nézzük. Elsőként kijött a szerencsekerék, a világ és a botok 8-as. Ezek a lapok nekem azt mondják, hogy fordulhat szerencsénk, és befejezhetünk olyan dolgokat, amelyeket már be kellett volna régen fejezni. És ha ezt képesek vagyunk megtenni, akkor hirtelen úgy beindul életünk szekere, úgy beindulnak a dolgaink, hogy azt se tudjuk, hogy merre kapjuk a fejünket, mert hogy mennek. Azok a dolgok, amelyek eddig álltak és vártak, azok egyszerűen csak hopp, és mennek. Nagyon. A szerencsekerék azt jelenti itt ebben, hogy változik a sorsunk, fordul a sorsunk kereke, és ennek, hogy jó irányba, vagy nem jó irányba, tehát hogy negatív vagy pozitív irányba fordul a sorsunk kereke, ez attól függ, hogy merünk-e lezárni dolgokat, merünk-e szembenézni az életünkkel, rá tudjuk-e magunkat venni arra, hogy valóban lássuk az életünket, vagy csak megyünk tovább a taposó malomban, és nem akarunk körülnézni, mert nem akarunk szembesülni a valódi problémáinkkal. De a mai lapok azt mondják, hogy érdemes volna szembesülnünk a valódi problémáinkkal, mert csak akkor tud rajtunk segíteni az élet, csak akkor tudnak változni a dolgaink, ha mi megtesszük legalább az első pici lépést. Na, ez jött így most elsőre, de akkor nézzük azt, hogy milyen kiegészítő információt kapunk hozzá, mondjuk a szerencsekerékhez. Kijött hozzá a kígyó és a madarak. A második a világhoz. A világhoz érkezik a felhő és a levél, és a botok 8-ashoz érkezik a róka és a fa. Ez alapján nekem ezek a lapok tulajdonképpen azt erősítik meg, amit az előbb elkezdtem. Tehát a felhő és a levél az azt jelenti, hogy ideje a életünk szürkébb oldalából átmenni a naposabb oldalra. Megnézni és átbeszélni azokat a nem teljesen tiszta dolgokat az életünkben, amelyek eddig ott voltak, és lezárni őket. Hogy kivel beszéljük át? Na, ez érdekes kérdés lehet, mert mindenkinek más ez, hogy kivel beszélje át. Még csak az sem biztos, hogy mondjuk a legjobb barátnőddel, vagy a pszichológussal. Mert lehet, hogy éppen, hogy a testvéreddel, a társaddal kellene, a pároddal kellene ezt átbeszélni. Inkább ezt úgy fogalmaznám meg, hogy azzal kellene ezeket a dolgokat átbeszélni, akit érint. Tehát, ha körbenézel, és azt látod magad körül, hogy még mindig itt tartok, hogy nem, példának mondom ezt, hogy még mindig itt tartok, hogy nem merem megmondani a főnökömnek azt, hogy én alá vagyok becsülve. Még mindig itt tartok, hogy nem merem megmondani a kolléganőmnek, hogy ne szapuljon már, hogy ne akarjon kizsákmányolni engem.
még mindig itt tartok, hogy a párom nem veszi észre azt, amit én szeretnék, hanem csak csinálja a maga dolgát, pedig tudhatná, hogy mennyire utálom. Tehát ha még mindig itt tartasz, akkor azoknak az emberekkel szemben, akivel ezt érzed, hogy még mindig itt tartasz, akkor vele próbáld megbeszélni. Gyakran van bennünk olyan érzés, hogy félelem, hogy ha megmondom, akkor meg fog sértődni, ha megmondom, akkor mit fog szólni, ha megmondom, akkor el fog fordulni. Igen, benne van ez is. És ha nem mondod meg, akkor mi van? Akkor továbbra is ugyanúgy szenvedsz, mint eddig, és azt kell ilyenkor eldöntenünk, hogy mi szenvedjünk, vagy megkockáztatjuk azt, hogy esetleg megmondjuk a másiknak, és ő egy pillanatig lehet, hogy meg lesz illetődve. Lehet, hogy furcsálni fogja, mert hogy mi nem szoktunk ilyet csinálni, és utána az is lehet, hogy ezt szépen meg tudjuk beszélni, és le tudjuk zárni, és akkor mi fellélegezhetünk, és akkor ott jön be a sorskerék, hogy a kígyó és a madarak ugye az, hogy beszéljük meg, a kígyó pedig az, hogy meggyógyulunk ebből a problémánkból, és a sorskerék tovább vihet bennünket. Tovább vihet, és a gyógyulás, tehát a felszabadulás, a jobb, a pozitívabb élet felé tud bennünket lendíteni. De mindegyik lap magyarázatában kijött, vagy mindegyik lapnál nagyon hangsúlyos az a megbeszélés, mert a madarak, a levél és a botok 8-as is mind arról szól, hogy beszélni, kommunikálni. A felhő is, a róka is arról beszél, hogy azokat a homályos dolgokat, amelyeket eddig próbáltunk elsunnyogni, azokat ideje tisztába tenni, hogy utána egy stabil helyzet alakuljon ki. Mert ha végig gondolod magadban, hogy mi lesz akkor, ha például megmondod a főnöködnek azt, hogy te sérelmesnek érzed a dolgokat, lehet, hogy nem fog neki örülni. És igen, valamilyen kis százalékban benne van, hogyha olyan típusú a főnököd, például, hogy bosszút áll, hogy akkor ezentúl még rosszabbul bánik veled, de ha nem olyan típusú, akkor viszont ezentúl ügyelni fog arra, hogy ne tegye ezt veled. Szóval a mai tanács akkor az, hogy azok a dolgok, amiket eddig halogattunk, rosszak voltak számunkra is, halogattuk, vagy észre se vettük, de ma esetleg rá tudunk így ilyen szemmel nézni, akkor azokat ideje megoldanunk, és ha meg tudjuk tenni, akkor szélsebesen elindul velünk az élet a szebb és pozitív irányba. A mai tanács erről szólt, az én értelmezésem szerint. Köszönöm, hogy itt vagytok, megnézitek, lájkoltok, feliratkoztok, és mindenkinek csodálatosan szép napot kívánok. Sziasztok!